Sziasztok, és nagy szeretettel mutatom be Dána társunkat Denverből, Coloradoból. Ő fogja ma tartani a bevezetőt. Dana, I just welcomed you with lots of love and told folks that you are the speaker for the meeting today. So thank you so much for coming all the way to Hungary, and we're looking forward to your share. Thank you, Dory. I would love to see as many cameras on as possible. If you feel comfortable turning on your camera, that would be wonderful. Szóval Dána társunk azt mondta, hogy nagyon szeretné, hogy aki tudja és teheti, hogy bekapcsolja a kameráját, hogy láthassa, hogy kinek tart előadást. My name is Donna. I'm a recovered compulsive overeater and bulimic. And believe it or not, this is not my first time in Hungary. I was in Budapest in the summer of 1995. Szóval Dána vagyok, egy felépült kényszeres túlevő és bulimiás, és ha hiszitek, hanem ez nem az első alkalom, hogy Magyarországon vagyok, 1995-ben voltam Budapesten. I was backpacking with a friend of mine through Eastern Europe, and it was soon after the fall of communism. And we would arrive in the train stations, and elderly women would come to the train and say, "Come stay in my apartment with me for $5 a night," or something like that. And that's how we found room and board traveling through Eastern Europe in the summer of 1995. Szóval akkor 95 nyarán egy barátnőmmel kirándultunk Kelet-Európán keresztül, és ahogy megálltunk különböző városokban, az vonatállomásokon, az öreg nénikék odaértek hozzánk, és felajánlották, hogy lakhatunk náluk $5 egy éjszakára, vagy ilyesmi, úgyhogy így találtunk lakhatást, és így kirándultunk Európának azon a részén keresztül. I started eating compulsively at a very young age. I believe that I was born as a compulsive overeater. My mom was very concerned about my weight. And by the time I was 5 years old, my preschool teacher said to me, "I can't give you seconds on potatoes because your mom told me you were too fat." Szóval nagyon, nagyon korán kezdődött a kényszeres túlevő pályafutásom. Hiszek abban, hogy én már így születtem, és anyukám már fiatal koromban nagyon izgult azon, hogy mi lesz velem, és hogy az óvodában a tanítóbácsi azt mondta, hogy sajnos neked nem adhatok többet a krumpliból, mert az édesanyád megtiltotta, fél tőle, hogy kövér leszel. When I started middle school, which was at the age of 12 or 13, that's when I started bulimia. And I used bulimia. We talk about it in different ways in the United States. I was vomiting as one way of bulimia. I was using laxatives as another form of bulimia. I was over-exercising as another form of bulimia. And I was even spitting in a cup and sitting in a sauna to sweat, to get all the liquid out of my body. Szóval amikor középiskolát elkezdtem 13 évesen, akkor kezdődtek a bulimiás cselekvéseim, és ezek közül az, hogy hánytam, az, hogy hashajtókat használtam, túlzott torna, meg ilyen edzés bulimiám is volt, sőt, még szaunában is ültem, és egy pohárba köptem, hogy így szabaduljak meg a fölösleges súlytól. So I was in essence obsessed with both eating as much as I could,
but I didn't want to have the consequences of overeating in the form of excess body weight. So I came up with all kinds of creative strategies to try to manage my weight. Szóval ekkor már teljesen megszállottan ettem, de nem akartam a következményeit a kényszeres túlevésnek, úgyhogy különféle kreatív megoldásokat találtam ki annak érdekében, hogy a súlyomat karban tudjam tartani. In 2001, I was introduced to OA by a friend of mine who was a doctor. And she didn't introduce me to OA by saying, I'm a doctor, you should go to OA. But she said she was a bulimic. And I said, what the hell is wrong with you? You're a doctor. You need to get your shit together. And she said the only way she'd ever been free from bulimia was through OA. Szóval az OA-val 2001-ben ismerkedtem meg, úgyhogy egy barátom, aki orvos volt, mutatott be az OA-nak, és nem úgy, hogy neked erre szükséged van, hanem ő azt mondta, hogy ő maga bulémiás, és amikor én teljesen el voltam képedve, hogy lehetsz bulémiás, hiszen te egy orvos vagy, szedd össze magad, akkor mesélt arról, hogy az egyetlen módszere, vagy módja annak, hogy ő a bulimiájától fel tudott épülni, az OA-n keresztül történt. So now it's 2022, and I have been entirely abstinent from all of my alcoholic food ingredients, as well as from the behavior of volume eating and the behaviors of bulimia for 4 years now. Szóval most ugye 2022-ben vagyunk, és most van az, hogy 4 éve teljesen abstinens vagyok, ami azt jelenti, hogy ételektől, összetevőktől és kényszeres étkezési szokásaimtól, a bulimiát beleértve. And I understand that this is a Big Book meeting, and Dory is working together with you to translate the Big Book from English to Hungarian. And it's in my experience that the directions in the Big Book are absolutely what made it possible for me to experience this level of recovery. Then I'll just say this is not group related, me working with someone, so I'll just translate the second part. Szóval Dána társunk azt mondta, hogy ő a nagykönyven keresztül épült fel, és a nagykönyvben lévő útmutatások azok, amik segítették őt a felépülésben. So did you mention the Big Book? I said that was what helped you recover. Okay. Just to make sure that part wasn't lost. One of the turning points for me in the Big Book is the description of what it is to be a real compulsive overeater with the allergy of the body and the obsession of the mind. Szóval az egyik nagyon fontos része a nagykönyvnek nekem az, ahol leírják, hogy mi az igazi kényszeres, a mi esetünkben túllevő, hogy mit jelent az, hogy van egy fizikai allergiám és egy mentális obszesszióm. So the allergy of the body tells me that anytime I ingest one of my alcoholic food ingredients, I am going to break out in a desire to eat more and more and more. Szóval I won't be able to stop. Szóval a fizikai része az allergiámnak úgy nyilvánul meg, hogy bármikor, amikor megeszek, amikor lenyelek egy olyan ételt, ami számomra allergiás, nálam az allergia úgy fog megnyilvánulni minden egyes alkalommal, hogy ebből egyre többet és többet akarok enni, nem bírok megállni. And the obsession of the mind guarantees that I'm never going to remember the consequences of eating my
alcoholic food ingredients. So even if I get free of the sugar and the flour and the alcohol, at some point my mind will tell me, this time it won't hurt you. This time it will be different. This time there won't be consequences. And I won't remember that I slept on the bathroom floor, that I was vomiting all night long, that I was drinking my Lanta to get through the night. És a mentális obszesszió része a betegségemnek meg azt jelenti, hogy a mentális obszesszió garantálja, hogy nem fogok emlékezni a kényszeres túlevésemnek a következményeire. Nem fogok arra emlékezni, hogy a fürdőszoba földön aludtam hányás után, hogy mindenféle nyugtatókat kellett igyak ahhoz, hogy tudjak aludni. Szóval a mentális obszesszió ez a része a betegségemnek, hogy sose fogok emlékezni arra, hogy mi történik velem, amikor kényszeresen túl leszek. Az nem fog visszatartani attól, hogy legközelebb is kényszeresen egyek. And the big book tells me that the only solution to both the allergy of the body is entire abstinence. Never, not at all, not in a little bit, ever eating my alcoholic food ingredients. Szóval a nagykönyvben az van leírva, hogy az fizikai allergiámra az az egyetlen megoldás, amit a nagykönyv teljes abstinenciának hív, ami azt jelenti, hogy soha semmilyen formában nem ehetem azokat az ételeket vagy összetevőket, amik az allergiát kiváltják. But how can I do that if I have the obsession of the mind? And the big book tells me that the only solution I have to the obsession of my mind is to work through the steps so that I too can have a spiritual experience that will allow me to be free, to allow me to live in neutrality with the food and the things in my life that I always battled with. Szóval, de hogy tudom akkor elérni azt, hogy ne egyem meg azokat az ételeket, hogyha a mentális obszesszió az, ami mindig oda visszavezet, és hogy erre a nagykönyvben az a válasz és a megoldás, hogy a lépéseket végezve az az ígéret, hogy eljutok arra a spirituális ébredésre, spirituális tapasztalatra, ami aztán elvezet az étellel való neutralitáshoz, de ezen túl megadja azt a nyugalmat is, hogy az életemet tudom élni, amivel eddig csak harcolni tudtam. I don't know what the predominant religion in Hungary is, or what kind of stigma the word God carries in Hungarian. But I can tell you that in English, I consider myself an agnostic, which is to say that I don't know what God is. I don't know who God is. I don't know what God is. I don't know what God is capable of. I have accepted that the whole package of spirituality is a mystery. Szóval nem tudom, hogy Magyarországon mi a vezető vallás, és hogy mi az Isten fogalmához kapcsolódó megbélyegzés, ha van-e ilyesmi, de én személyesen agnosztikus vagyok, ami nálam azt jelenti, hogy elfogadom, hogy nem tudom, hogy mi az Isten, hogy miből áll, hogy működik, és hogy elfogadom azt, hogy számomra a programnak és az életnek a spirituális része az egy titokzatosság, egy enigma. And even without having a concept of God, and certainly without having a religion, a spiritual experience is made possible by working the steps. It's promised that if we work all 12 steps,
we will have a spiritual experience that is so profound and so powerful that we can be free from compulsive overeating and bulimia and all addictions. És még így is egy tiszta isteni koncepció nélkül is az ígéret, a program és a nagykönyv ígérete az, hogyha elvégzem a lépéseket, és végzem a programomat, akkor az eljuttat arra ahhoz a spirituális ráébredéshez, ami aztán elvezet a felépüléshez. For many years in OA, I was able to abstain from my alcoholic food ingredients. But every 3 to 4 weeks, I would have an episode of volume eating. Szóval a programom elején el tudtam oda jutni, hogy ne egyem meg azokat az ételeket vagy összetevőket, amik nekem piros listásak voltak, de mégis minden olyan 3-4 hétben rám jött ilyen tömegevés. Szóval a megengedett ételeimből többet ettem, mint amennyit kellett. So I wasn't eating ice cream or candy or cookies or cake or pastries. But every few weeks, I would have this hunger inside of me. I would feel so empty and so lonely. And the only thing that I could think of was to just stuff my body with food. So it wasn't the taste of the food, but it was the experience of being just stuffed, that my body would feel so full that I would be distracted from everything else. Szóval nem ettem semmi olyat, ami a piros listámon volt, nem ettem édességeket, nem ettem sütiket, vagy bármi ilyesmit, de minden olyan 3-4 hétben rám tört egy ilyen ürességérzés, egy olyan erős magányosság, amitől csak azzal tudtam elvonatkoztatni, hogyha valami úgymond megengedett ételből addig ettem, amíg degeszre töntem magam, és ez a telítettségi érzés ideig, óráig elfelejtette a magányomat. Now, this is funny in English, and I cannot be sure that Dory will translate this, and it will be funny in Hungarian. But one night I ate an entire chuck roast, which is a piece of beef. It's a piece of meat, and the cut is called chuck, which is a common American name. And I refer to that night as a ménage à trois, that night I was intimate with both Chuck and my husband, Mark. Szóval ez egy szójáték, ami nem lehet egyenesen lefordítani, de hogy például, hogy ez a túlevés, ez hogy jelentkezett, hogy egyik este megettem egy egész oldalast, amit Amerikában mondjuk azt, hogy pista oldalasnak hívnak, és hogy ezt aztán úgy emlegettem, mint a pistával töltött ilyen 3-as randim, hogy nem csak a férjemmel randiztam aznap este, hanem a pistával, az oldalassal is. All right, I did my best. Nobody laughed. So, okay, thank you for the thumbs up. In English, I'm really funny. So what finally changed for me is when I realized that I would never, ever, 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 ever have the power to not pick up the food once the idea entered my mind. So just once I had the thought, there was nothing between me, my thought, and the action. It was spontaneous. Szóval akkor változott meg ez nálam, amikor egyik nap rájöttem és beismertem önmagamnak, hogy soha-soha se lesz köztem a cselekedetem és a kényszeres túlevésnek a gondolata között, ami egyszer csak megjelenik a fejemben,
sohasem lesz egy olyan gát, ami megakadályozza azt, hogy a gondolatból ne legyen cselekvés. So when I made a commitment to put down the volume eating, I felt like I was going to die. Every night between 8 p.m. and 10 p.m., I would sit on my sofa with the feelings of loneliness and emptiness that I had been using the food to avoid. Szóval amikor végre elköteleztem magam emellett is, hogy ez is az abstinenciám része, hogy nem eszek többet, nem eszek tömeget, azt hittem, hogy ebbe bele fogok halni. Ez volt a legnehezebb része. Úgy minden este 8 és 10 között csak ültem a kanapémon, és csak arra tudtam gondolni, hogy mennyire szomorú és magányos vagyok. And I started sending text messages and phone calls and posting on message boards. Anytime I had the thought, I want to volume eat. I feel lonely. I feel empty. I just want to have a little bit of food. It won't hurt. I told on my disease. I would literally contact 20, 30 people and write, I want to eat. I want to eat. I want to eat. Szóval amikor, ahogy ott ültem ilyen estéken, amikor ott ültem a kanapén, és azzal küzdöttem, hogy ne egyek többet, mint amit már aznap estére az adagom volt, vagy a vacsora adagom volt, elkezdtem erről társaknak SMS-t küldeni, ilyen csoportokban posztingolni, e-mailezni, szóval bármilyen úton elárulni a betegségemet, hogy mi az a gondolat éppen a fejemben, az, hogy magányos vagyok, az, hogy üresnek érzem magam, és főleg az, hogy enni akarok. And what I found is that I really didn't have to be alone with the disease. I did not instantaneously feel better, but I felt less alone. And my pride was too big at that point to let me eat, because I had just revealed to all these people that I wanted to eat, knowing that at least half of them would contact me the next day and say, did you eat or not? Szóval ennek az eredménye az lett, nem az, hogy egyből jobban éreztem magam, vagy elmúlt a túlevési vágyam, hanem rájöttem, hogy nem kell egyedül legyek a betegséggel. Hogy a 20 emberből, akinek írtam, valahányan visszaírtak. És az is a része, az is az igazság, hogy a büszkeségem is segített abban, hogy ne egyek túl, vagy ne egyek többet, mert tudtam, hogy abból a sok mindenki, akinek írtam, azoknak a fele, legalább a fele másnap fel fog hívni, vagy rám fog írni, és megkérdi, hogy és végül is ettél, vagy nem. And all these years later, I still do the same thing. The desire to volume eat is less frequent, it's less intense, it's shorter duration, but it still happens. And one of the things that I think is really important to share with compulsive overeaters struggling in recovery is that even if we work the best, most amazing program possible, and we have this concept of God being our very best friend, holding hands with us on the sofa and skipping across rainbows together, the desire to eat will still come up. És szóval ennyi év után is ugyanezt teszem, ugyanígy írok embereknek, és beismerem, amikor a kényszeres túllevés vágya jelentkezik. És már nem annyira intenzív, és nem jelentkezik ugyanolyan frekvenciával, de még most is, amikor ezt érzem, ezt a késztetést, akkor
úgymond elárulom a betegségemet, és felfedem a gondolatokat, amik jönnek. És ezt azért mondom azoknak is, akik esetleg küszködnek a programjukban, hogy még akkor is, hogyha mindent úgymond jól csinálunk, és egy nagyon közeli és szerető és boldog kapcsolatunk van a felső erőnkkel, akkor is ezek a gondolatok néha megjelennek, mert kényszeres túlélők vagyunk. So I think our time is coming to its end. It's been such a pleasure to visit a meeting so far away from home. I put my phone number in the chat box. And if you do speak English and you want to hear how funny I am without Dory translating, please feel free to reach out to me. Úgyhogy társunk ezzel befejezi, hogy nagyon örült, hogy ilyen messzire is az ő otthonától részt vehetett egy gyűlésen, és hogy a telefonszáma ott van a chatben, aki szeretné felhívni, aki tud beszélni angolul, nagyon szívesen várja a hívásatokat.